Sziasztok! Ebben a videóban el fogunk mélyedni az Xbox Game Pass lehetőségeiben, milyen játékokkal játszhatunk, és hogy játszunk bármilyen eszközön, ha nincs Xboxunk. Még mielőtt elkezdjük ténylegesen a videót, igen, tudom, hogy rég volt már videó, szám szerint 7 hónapja, és azóta le is vettem egy pár videót, mert úgy gondoltam, nem valóak erre a csatornára, de ne aggódjatok, nyáron extrémen megyünk tovább, amire szerencsére már nem is kell sokat várni. Na de elég ebből, vágjunk is bele! Mi is az Xbox Game Pass? Talán ezzel lenne a legjobb kezdeni ezt a témát. Az Xbox Game Pass egy előfizetéses szolgáltatás, amelyen jelenleg 484 különböző játékot tudsz játszani, mindezt egy 3000 forintos havidíjért. Vannak itt népszerű játékok, sőt, zöme az is, köztük van például az Assassin's Creed Odyssey, a Minecraft Dungeons, az Among Us, a Walking Dead, és még az EA Sports FC24 is. Itt láthatsz párat a képernyőn. És akkor mondhatnád, oké, de a 400 plusz játékot úgyse fogom kihasználni, ami rendben is van, és egyet is értek veled. És azt is kérdezhetnéd, hogyha van egy PC-m, akkor hogyan én tudom ezt kihasználni. Na és most jön a csavar, ugyanis a Game Pass PC-n is működik, és PC-n is le tudod tölteni az összes játékot, amit a Game Pass tartalmaz, mármi van PC-re. Sőt, ha nem akarsz eltöltéssel bajlódni, akkor sincs semmi baj, hiszen itt van az Xbox Cloud Gaming, igaz, még beta verzióban, de tudsz játékaiddal játszani szinte bármilyen eszközön. Hát mi ez, ha nem menő? És ezt mind tartalmazza a Game Pass. Ja, és azt elfelejtettem, hogy havonta új játékok is jelennek meg a Game Pass-ben, így nem fogsz unatkozni. Az xbox.com/play linken tud elérni bármilyen eszközről a kedvenc játékaidat. Tehát összegzésként megéri ez neked? Ha az itt felsoroltak érdekelnek, akkor mindenféleképpen adj neki egy esélyt. Én már próbáltam, és nekem nagyon tetszett. De írjátok meg kommentben, ha ti is kipróbáljátok, akkor nektek hogy tetszik. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Lehet, hogy nem a leghosszabb videóm lett ez, de remélem, hogy értékes lett. Hamarosan jövök egy újabb videóval, egyébként az új videó egy unboxing videó lesz. Addig is vigyázzatok magatokra. Sziasztok!